Gyertek velünk a londoni Harry Potter stúdióba. A buszon mi sem hittünk a szemünknek, de mint láthatjátok, Lajos volt a sofőrünk. A belépésnél pedig ez az óriási nagy sárkány fogadott minket, csodálatos volt, és egyszerűen ez az élmény teljesen leírhatatlan. Felesleges is mondanom, de hogyha HP rajongók vagytok, mindenképp el kell látogatnotok ide. Aztán ott voltunk a nagy terem bejáratánál, és arra várt mindenki, hogy végre kinyíljon a kapu. Amikor belépsz ide, úgy érzed, hogy egy álmod vált valóra. Egyszerűen tényleg varázslatos az élmény. És a legjobb, hogy én a barátnőmnek ezt karácsonyra ajándékoztam, és mivel januárban mentünk el, még ott voltak a karácsonyi dekorációk is. De ott voltak még a lebegőgyertyák is, a hosszú asztalok, az evőeszközök, a tanárok asztala, és mi is. A nagy terem után tovább is haladtunk egy másik terembe. Egy óriási területre csöppentünk, ahol láthattuk a bálnak a díszleteit, a Gryffindor háznak a klubhelységét, és természetesen vele együtt a hálókörletét is. Viszont nem csak a Gryffindor mindennapjaiba tekinthettünk be, mivel ott volt a Mardekári is. És hát személyes kedvencem Edevis tükre is. Előtte állva, nekem mint bűvésznek egy valódi élmény volt a kártyáimat keverni. Kövess be a folytatásért és egyéb varázslatos tartalmakért!